Mit teszel? Mi ott? Mi az, ha feldobott kicsi és sárga, de ha leesik, krakó hangot ad ki? Mechanikus napos csibe. De most beszélgessünk inkább a Pac-Manről. 1980. május 21-én Toru Iwatani grafikus, Shigeo Funaki programozó és Toshio Kai videójáték zenész bábáskodása mellett megszületett mindannyiunk kedvenc Sára Gömböcce, a Guinness Rekordok könyve 2010-es kiadása szerint még Mariót is megelőzte felismerésben, a megkérdezettek 94%-a be tudta azonosítani bogyókát, míg a vízvezetékszerelők ásszal lemaradt 1% ponttal. Namco Nintendo 1-0! A játék nem bonyolult karakterünkkel át kell rágnunk magunkat a labirintuson, befalni minden gömböt, miközben a 4 Áj, kevesebbért is akasztottak már embert, én álmomból felverve és tudom mind a 4-nek a nevét. Blinky, Pinky, Inky, Clyde! Na ugye? Szóval ez a 4 bestia lohol utánad, mintha muszáj volna. Persze a keményebbek beüthetik a gyorsító kódot, de amennyire nehéz azt megjegyezni, sokkal könnyebb magát a játékot csalás nélkül végigvinni. De persze a speciális gömbök hatására megfordul az állás, Pac képes megenni a drágák ruháját, akik aztán a kiinduló helyükre rohannak felöltözni. Néha felbukkan egy-egy gyümölcs bónuszpontokért, mint a cseresznye, az eper, a galaktikus űrhajó, vagy éppen a lakáskulcs. Mert hát jó az. Döbbenetes, hogy ez a játék micsoda rajongói bázist épített ki, és egészen biztos vagyok benne, hogy most 2016-ban valamelyik eldugott zugban valaki éppen fejlesztenek hozzá egy feldolgozást. De 2011-ben a 30. évforduló alkalmával a Namco Bandai, illetve a Microsoft jelentett meg egy közös böngészős játékot, amit simán tekinthetünk hivatalos játéknak is. A karakter fontos szereplője volt az amúgy említésre és alig méltó Pixels filmnek, és szinte minden videójátékokra utaló alkotásban helyet kap, de saját rajzfilm sorozatot is kapott. Billy Mitchell videójáték bajnok egyik leghíresebb eredmény elsőként jutott el a 255. pályán túlra, onnantól kezdve a játékos a Glitch mennyországban találja magát. A játék két leghíresebb közvetlen folytatás az 1982-es Miss Pac-Man és az 1983-as Pac-Man Junior. Túl sok előlépés nincs a játékokban, Miss Pac-Man esetében már több labirintussal találkozhatunk, és az ellenfelek intelligenciája is több stratégiát feltételez, a Juniorban pedig már scrollozódik a pálya, viszont az átvezető alagutak eltűntek. Érdekes módon a 146. pályán már láthatatlan a labirintus, és nincsenek bogyók, így ott a játék véget ér. És a kis Junior a sztori szerint szép lassan beleszeret Blinky lányába, szóval a fejlesztők gondoltak a hentai változatra és a fajok közötti erotikára is. De várjunk csak! A Pac-Man egy sikertörténet, a videójátékok aranykorának egyik ikonja! Hát mégis mi közelet az Atari bukásához? Az Atari 5200 még fejlesztés alatt állt, úgyhogy a 2600-on szánták bomba sikernek a Pac-Man, viszont ékes mintapéldája két szuperkapitalista döntésnek. Egyik oldalról a mennyiség többet számított a minőségnél. Todd Fry könyörgött, hogy adjanak 8 kilobájtos romokat és több időt, de míg Richard Simon, a Goldman Sachs munkatársa is optimistán becsülte meg, hogy 9 milliót tud majd eladni a Raymond Cassar által turbokapitalizált Atari. Mellékesen olyan 10 millió darab Atari 2600-as készülék volt szerte a világban 1982-ben, viszont ebből a kazettából 12 millió darabot gyártottak le, ergo ott volt a remény, hogy ez akkora nagy durranás lesz, hogy 2 millió őrült rohanni fog a boltba Atari 2600-ast venni. Szép jó estét, hölgyek! Elnézést, hogy zavarom! Szeretnétek megvásárolni? Teljesen véletlenül volna ám egy kép is hozzá!
kissé érthetlen, mivel az 5200 már úton volt, és hiába követték el a második szavras hibát, hogy a marketing költségek bőven felülmúlták a fejlesztés költségeit, $1,5 millió vertek el a kampányra, és így is szerény 7 milliót sikerült eladni a kazikból, amivel a legnagyobb eladott példányszámot produkálták a konzolon ugyan, de 5 millió meg ott maradt a nyakukon. Építhettek volna vele házat a szegényeknek, biciklistat, vagy egyszerűen csak egy kazitornyot rekorddöntéshez, valamit az időjárás tanulmányú szertéletekhez, de nem. Nagy részük ment Alamogordóba betontölteléknek. De nem jártam tovább a kazileső, mert lássuk magát a játékot. Hát, ha beraknák az árkád mellé, azt mondanám olyanok, mint 2 tojás. Mint egy egészséges tanyasi, illetve egy megzápult sugárfertőzött förmedvény, amit egyszer már megemésztettek. A játékmenet még oké, bár eléggé röhelyes, hogy Pac-Man csak a sarkokban tud megállni. Ha egyszer diktátor leszek, egy hatalmas kör alakú tábort építek majd, derékszögek nélkül! A másik a szellemek. Igen, szellemek, egyformák és névtelenek. Közül egyszerre csak egy jelenik meg a képernyőn, ez okozza a vibráló úgynevezett flickering effektet, ami alapján a kritika Flickermannek is csúfolta a játékot. Eredetileg az USA-ban Pac-Man lett volna a játék neve, de valamiért nem az lett. A játék komoly csalódást okozott, az Atari ki akarta köszörülni a csorbát, és az 5200-hoz a Pac-Man-t adták alapjátékként. Igen, maga a játék sokkal meggyőzőbb lett, viszont a világ egyik legutáltabb konzolján, így hiába volt a Pac-Man világszerte népszerű, a játék maga egy újabb szög volt az Atari koporsójában. No one knows what it's like to be the sad man, to be the Pac-Man behind no eyes. De lássuk csak, hogy hogyan is szerepelt a feleség, illetve a közös gyermek. Se a drága asszonyság, sajnos az Atari 2600-on nem hozta azt a szintet, mint az arcade változat, hiányzik a mozduló labirintus, viszont kiküszöbölték az idegesítő vibrálást, amiért jár a puszi. 1984-ben egyenesen az év játékának választották, ez is bizonyítja, hogy a válság idején nem valami nagyon brillíroztak, de a tény, hogy díjat nyer, minimum egy ürügy volna a Pac-Man-nel szemben a vállásra. A Pac-Man Junior-t kissé ügyesebben portolták, viszont mivel az arcade játék sem volt már túl népszerű, ami engem valahogy nem lett meg, ki a büdös fene akar harmadjára és szinte ugyanazzal játszani? Ember, miről is szól, szinte minden Toho játék és van már 15? Megjegyzem, az NES-re megjelent Tengenféle Miss Pac-Man játékban volt együttműködős 2 játékos mód, ami némileg más, de kanyarodjunk csak vissza a kölkükre. Szóval port csak az Atari 2600-ra jelent meg az arcade játék után 3 évvel. A játék vertikálisan mozgatja a kamerát, ha több szellem van a képernyőn, eléggé gyakori a flickering, de mindent kárpótol, hogy a sör is felszedhető bónusztárgy. De ha már nem lett sikeres Pac a kölökből, gondolom Lelencházba adták. Akkor elmondhatjuk, hogy a Pac-Man a sikeres mivolta ellenére az Atari egyik sírása lett, ami nem a Namco-nak, hanem az Atari kapzsiságának és fukarságának volt köszönhető. De lépjünk is tovább, mert volna még 2 dobozunk, lássuk csak, hogy mit is rejt a második. Jó nehéz, ugye ebben valami igencsak nagy dolog lesz. Ó, basszus! A Swordcast, amilyen nagyszerű 5-és kivitelezés volt, úgy esett áldozatául az Atari finanszírozási problémáinak is maradt félbe. Így nem lehetett teljes ez a csodálatos vetélkedő. Úgyhogy legközelebb nem kevesebbet mutatok be, mint a számomra legkedvesebb és egyben legszomorúbb esemény a videójáték történelemben. Tartsatok velem!